Szép jó napot kívánok, nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit a Szőlőből. Ígéretünkhöz híven beszeretnénk most már mutatni egy-két fajtát, ahogy lassan éregetnek. Ebben a videóban 2 fajtát terveztünk, amit meg szeretnénk mutatni. Az egyik egy ukrán magánnemesítés a Pisankától. Az a neve neki, hogy parfüm. A parfümről tudni kell, hogy nálunk már most itten érik, de eredetileg ilyen július vége, augusztus eleje az érési ideje neki. Ezt tavaly ültettük, ezt a tövet, már hozott egy pár fürtöt, hagytunk rajta, de sajnos, nem sajnos, ez a szőlő nagyon nagy fürtökre képes. De a sajnos az, hogy képes rohadni is belülről. Mint minden nagy fürtű, tömött fürtű szőlő, ő is képes erre. Amúgy egy világbajnok íze van neki, tehát egy nagyon erős muskotájjal, nagyon-nagyon finom szőlő. Nálunk nem igazán van benne mag, ha van is csak léhamag jelenkezik, de amúgy viszont egy nagyon-nagyon jó szőlő. Annak ellenére, hogy képes rohadni, de ha szabályozzuk a fürtöt, szerintem ezt meg tudjuk oldani, hogy ki is tudjuk küszöbölni. Hát bízunk benne, hogy ez továbbra is az egyik kedvencünk fog maradni, az íze miatt. Hatalmas jó ízű szőlő. Nem kezdek itt el szemezgetni belőle, meg itten eszegetni. Én remélem, hogy elhiszik nekünk, hogy ezt megkóstoltuk már egy jó párszor, és amit mondunk, az fedi a valóságot. Most hiába kezdem én itt eszegetni, úgysem megy át a kamerán az íz. Úgyhogy maradjunk annyiba, hogy egy nagyon-nagyon finom, egy nagyon-nagyon jó szőlő. Nagyon ajánlom mindenkinek, aki csak otthoni kiskertbe gondolkozik, egy tövet minimum tegyen belőle, mert nem fogják megbánni. Ez egy nagyon-nagyon jó szőlő. A másik, az lent van ennek a sornak a végébe, úgyhogy elnézést kérek, hogy odáig legyalogolunk. Itt vagyunk a következő fajtánál, amit beszeretnék mutatni. Ő a Podarok Nesvetája, orosz magánnemesítés Pavlovskitól. Nagyon szép szőlő. Szépen bőven terem. Tavaly sokkal több volt rajta ezen a tövön. Most se panaszkodhatunk, mert most is szépen van rajta. 2 fajta metszést alkalmaztunk nála, lehoztunk egy szálvesszőt ebbe a 70-80 centis magasságba. Hát ez egy szálvessző volt, már most akkora majdnem, mint a hüvelykujjam, tehát erős növekedése van neki. A másik részét, ezt meg fölvittük fönti művelésbe, itt hoztuk el ide föl, de ő is szálvessző volt. Hát ott fönt most az idén valamiért, lehet, hogy túl vastag volt, amit fölhoztam, hát nem tudom miért, de azért itt is termett, csak nincs annyi fült rajta, mint a léjebbi zónában. Nagyon-nagyon finom ízű szőlő. A legkorajabbi, ilyen július vége már a hivatalos bemutatása szerint július vége, augusztus elején érik az ottani körülmények között. Hát itt nálunk hamarébb, itt ugye egy kicsit másabb az éghajlat neki, meg itt ez a fóliás körülmények között itten gyorsabban beérik. Nagyon finom íze van,
és muskotályos. Nem azt mondom, hogy egy ilyen veszettő muskotályos íze van neki, de kellemesen muskotályos ízű szőlő, eléggé édes, tehát egy jó szőlő, és az, hogy először érik, tehát itten már eleve az embernek, hogyha egy kicsit le is hűti, egy hűtőbe beteszi vagy valami, de így is nagyon finom, de lehűtve óriási jó íze van neki. Óriásiak a bogyójai neki, szépek. Nagyon szép szőlő. Amit már elmondtam róla tavaly is, hogy ő nem igazán fertőződött meg. Volt rajta némi fertőzés, de a többiekhez képest ő azért egy igen-igen rezisztens fajta. Alig-alig volt rajta lisztharmat. Peronospora egyáltalán meg se támadta a tavalyi évben. Egy nagyon rezisztens szőlő. Talán az egyik legrezisztensebb, amit tavaly itt megfigyeltünk. Természetesen ezt végleg nem tudjuk kimondani, mert ugye több év kell hozzá, hogy megfigyelje az ember ezt a rezisztenciát. De tavaly abban a nagy fertőző nyomásban ő nagyon-nagyon kiválóan viselkedett. A másik, hogy kacshajtásokat képes kinevelni. Hát itt is van már egy ekkora kis fürtünk, természetesen ott bent is lehet látni, ilyen kisebb fürtöket azért hozott. Tehát későbben is tudunk még belőle enni. Természetesen nem olyan nagy fürtök lesznek, de finom szőlő lesz belőle. Úgyhogy ezt a szőlőt nagyon-nagyon ajánlom mindenkinek, aki otthon szeretne korán egy finom szőlőt elfogyasztani. Én azt mondom, hogy bátorkodjon mindenki belőle tenni minimum egy tövet. Annak ellenére, hogy ő nem egy fiatal nemesítés, tehát egy régebbi típusú nemesítésű szőlő. Tehát, és mostanában minden kedves szőlős kolléga és szőlőszerető az új fajtákat keresi. És valami oknál fogva azoknak a vonzata sokkal erősebb és nagyobb. Ez alól én sem vagyok kivétel, de azt tudni kell, hogy ezek a fajták már bizonyítottak, megállták a helyüket, és sokszor sokkal jobban teljesítenek, mint a per pillanat új nemesítésű fajták, mert azokból szerintem lesz olyan, amit majd nem fogunk szeretni, de ezek kiválóak. Úgyhogy hát én csak annyit tudok zárásképpen még mondani, hogy bátorkodjanak tenni belőle, nem fogják megbánni, egy jó fajta szőlőről van szó. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki megnézte a videót, jó egészséget kívánok, sziasztok, legjobbakat!